Sziasztok! Ma mini bolognai pizzát fogok készíteni, ami tökéletes évvége felé, viszont az a legjobb benne, hogy el tudjátok a ragút is és a tésztát is előző nap készíteni, úgyhogy kezdjünk is hozzá! Legelőször a pizza tésztáját fogjuk elkészíteni. Mehet a keverőtálba 350 ml meleg víz, friss élesztő, ezt is szépen belemorzsoljuk. Külön felfuttatni nem kell, mert tökéletesen el fogja végezni a feladatát így is. Kicsit azért belekavarunk. Jöhet bele 400 g pizzaliszt. Ez ilyen 0-0-ás, ezt már bárhol lehet kapni. És én minden tésztához szoktam használni egy kevés teljes kiörlésűt, úgyhogy most jöhet még 100 g teljes kiörlésű liszt. Most jöhet bele 2-3 evőkanál olívaolaj. Hát ez csak így szemre. A sót még nem most szoktam hozzáadni, hogy ugye ne ölje meg az élesztőt, úgyhogy most nagyjából összekavarjuk, és utána adjuk hozzá a sót. És most jöhet a só. Egy olyan 7-8 percig dagasztottuk ezt a tésztán, csodálatos lett. Most pedig lefedjük és hagyjuk meleg helyen egy órát kelni. Ezt a műveletet egy nappal előtte is elvégezhetitek, viszont akkor hűtőbe kell berakni, és mielőtt felhasználhatok, egy-másfél órával előtte kell kivenni. Amíg a tésztán kell, addig el fogjuk készíteni a klasszikus, már jól ismert bolognai ragunkat, amihez a szofrittót, vagyis a zellertrépát és a hagymát le fogjuk egy kevés olívaolajon pirítani. Amíg pirul, közben sózzuk és borsozzuk. Most pedig jöhet el a darált marhahús. És most ezzel is egy kicsit lepirítjuk. Miután lepirult a hús, jöhet rá a vörösbor. És szépen ezt most elpárologtatjuk. Most mehet rá 2 gerez zúzott fokhagyma. És jöhet egy konzerv darabolt paradicsom. Ezt most elkavarjuk, és egy nagyon sűrű húsos ragút főzünk belőle. Letelt az egy óra, a tésztánk csodálatosan megkelt, nézzétek meg, milyen szépen megemelkedett. Most pedig annyi fog történni, hogy a megkelt tésztát 8 egyenlő részre osztjuk, olajos kézzel, olajos felületen, egy sütőpapírral bélelt tepsőre rakjuk, és úgy hagyjuk állni fél órát, és közben már a ragú is el fog készülni. Ezt most letakartam egy fóliával, és így hagyjuk állni fél órát. Nézzétek meg, ilyen csodálatosan összeállt a ragunk, és megkelt a tésztánk, úgyhogy most ezt befejezzük. Jöhet rá annyi parmezán, amennyit nem szégyeltek. Most szépen belekeverjük, és elzárjuk. Megkelt a tésztánk is, nézzétek meg, milyen szép lett. Úgyhogy most az következik, hogy olajos kézzel szépen kinyújtjuk a tésztát olajozott felületen. Most pedig jöhet a tésztára a bolognai ragú, körülbelül ilyen 2 evőkanálnyi, vagy másfél evőkanálnyi mennyiség. Most jöhet egy kis mozzarella a tetejére. És még jöhet egy nagyon-nagyon kicsi parmezán, ami elhagyható, de egyáltalán nem érdemes. És most mehet az előmelegített 220 fokos sütőbe. Nézzétek meg, milyen kis cuki lett a pizzánk, úgyhogy egy kis rukkolával megszórva tálaljuk. Nézzük, hogy milyen lett.
tényleg nagyon jól áll ennek a tésztának ez a kevés teljes kiölésű liszt, és higgyétek el nekem, hogy a bolognai szószra megéri rászánni az időt, mert tényleg nagyon koncentrálódnak az ízek, úgyhogy mindenképpen ajánlom, hogy próbáljátok ki, iratkozzatok fel, nézzétek a videóinkat, főzzétek a receptjeinket is, sziasztok! A Street Kitchen friss ötleteit és fogásait az Aldi támogatja. Kiemelt támogatónk az Electrolux.